Sziasztok! El is érkeztünk a következő részhez, ahol is színt fogunk váltani. Ez fontos ahhoz is, hogyha esetleg elfogy horgolás közben a fonalatok, és akkor is, hogyha színt kell váltanotok. Itt nekem pont a sor végén, ugye itt volt a szemjelölő, tehát még egy szemet meg kell csináljak, nekem pont a sor végén kell színt váltanom, ezért megcsináltam addig, ameddig színt kell váltsak, és ilyenkor az utolsó szemet, ugye itt rövid pálcákkal dolgozunk, az utolsó szemet felhúzom a fonalat, viszont nem ezzel horgolom le, hanem itt általában hátul leszorítom a fonalat, hogy feszes maradjon, és felveszem az új szemet, vagy az új fonalat a kezemre, úgy, ahogy szoktam, mint hogyha kezdem. Ugyanide hozzászorítom a másik fonalhoz, és az új fonallal fogom lehorgolni az utolsó szemet, és így az első szemet, amikor lehorgolom, akkor ott már az új szín fog megjelenni. Most nekem ezzel a színnel meg is kell csináljam az első sort. Így szoktam én megcsinálni, hogy szépen körbehorgolom, vagy ha éppen sorba horgolunk, akkor sorba megyek, és és miután itt körbeértem, itt lehorgolom még az utolsó szemet, és az elsőt, és ilyenkor visszamegyek oda, hátra, ahol becsatlakoztattam a szemet, és a régi fonalat, és az új fonalat kicsit meghúzom, összekötöm, jó szorosan, 2 csomót is rakok rá, és ilyenkor fogom, és elvághatjuk a fonalat. Én most ezt nem fogom megtenni, de a régi fonalat nyugodtan el lehet vágni, és tudtok is vele tovább dolgozni. És így fog kinézni a színváltásotok. Jövök majd olyannal is, amikor egyenesebb a színváltás, de ez a legegyszerűbb, és ezt használjuk akkor is, hogyha elfogy a fonal, és új fonalat kell csatlakoztatni. Köszönöm, hogy velem tartottatok, találkozunk legközelebb. Sziasztok!